2022. Húsvét első nap. Délelőtti istentiszteletünkön szeretettel testvéri és keresztényi összetartozásunknak a szent örömében köszöntöm mindazokat, akik eljöttek Isten házába. János evangéliumából az Úr Jézust idézem. Bizony-bizony mondom néktek, aki hallja az én igémet és hisz abban, aki elküldött engem, annak örök élete van. Sőt, ítéletre sem megy, hanem átment a halálból az életbe. Kegyelem, irgalom és békesség. A Szent Háromság egy, örök, igaz Istentől. Amen. Fölemelkedve helyünkről, énekeljük a 185. számú énekünket. Krisztus feltámadott, kit halál elragadott. Így kezdődik a csodálatos dicséret. Kikereshetjük, másrészt pedig a kibetétőn követhetjük. Első három énekversét fogjuk énekelni a húsvéti éneknek. Így kezdődik az első verszak. Örvendezzetek egek, ti is földi seregek. Thank you.
temetésünknek megáldása és megszentelése. Jöjjön attól, aki volt, van és eljövendő, jöjjön az örökké valótól, hogy ezt az áldást megkapjuk és elnyerjük, fölemelkedve helyünkről, fölállva, a padból magunkat megalázva, röviden imádkozzunk. Mennyei édesatyánk a Krisztus Jézusban! Köszönjük neked hálaadással, hogy magadra a mi bűneinket Jézus Krisztusban átvállaltad, létünk, szenvedéseink, gyötrődéseinknek minden átkát, a te testet öltött formádban, Jézus Krisztusban, a tökéletes emberben és tökéletes Istenben fölvitted a keresztre. Köszönjük, hogy a mi sorsunk a te sorsoddá vált, és a te sorsod a miénké lett. Köszönjük, hogy a földi történelembe bele helyezted a te megváltói kegyelmes szeretetedet. Urunk, köszönjük Krisztusunkat, akiben az alázatnak, az elfogadásnak tökéletes szeretete megmutatkozott. Megváltó Krisztusunk, áldunk téged a te életedért, halálodért és feltámadásodért. És most nem kérhetünk nagyobbat és többet annál, amit a húsvéti, a feltámadás napján átéltek a te híveid, hogy találkozhattak veled. Szeretnék mi is veled találkozni. Azért, hogy te megmagyarázd nekünk a feltámadásodat. Az írások értelmét belecsöpögtesd a szívünkbe, és az ígéreteket megmutasd, hogy ne legyünk többé hitetlenek, hanem hívők. Krisztusunk, képviselj bennünket a mennyei Atya előtt, légy a mi szószólónk és minden kimondott vagy kimondatlan imádságunkat is. Juttasd el az atyai szívhez. Áld meg ünneplésünket, azoknak, akik itt vagyunk, és azoknak is, akik a televízió képernyőjén keresztül figyelnek bennünket, és így ünnepelnek ezen a szent napon. Amen. Helyünket elfoglalva, fogadjuk szeretettel a gyülekezeti kórus szolgálatát. Thank you.
Nagy szeretettel köszönöm meg mindannyiunk nevében az énekkar szolgálatát. Most pedig folytassuk Isten tiszteletünket azzal, hogy meghallgatjuk az első húsvét történését, úgy, ahogyan elénk van adva a János írása szerinti evangéliumban, a 20. fejezet első 18 versében. Hallgassuk és olvassuk együtt Jézus feltámadásának a történetét. A hét első napján korán reggel, amikor még sötét volt, a magdalai Mária odament a sírhoz, és látta, hogy a kő el van véve a sírbolt elől.
Elfutott tehát, elment Simon Péterhez és a másik tanítványhoz, akit Jézus szeretett, és így szólt hozzájuk. Elvitték az Urat a sírból, és nem tudjuk, hová tették. Elindult tehát Péter és a másik tanítvány, és elmentek a sírhoz. Együtt futott a kettő, de a másik tanítvány előre futott gyorsabban, mint Péter, és elsőnek ért a sírhoz. Behajolt, és látta, hogy ott fekszenek a lepedők, de nem ment be. Nyomában megérkezett Simon Péter is, bement a sírba, és látta, hogy a leplek ott fekszenek, és hogy az a kendő, amely a fején volt, nem a lepleknél fekszik, hanem külön összegöngyölítve egy másik helyen. Akkor bement a másik tanítvány is, aki elsőnek ért a sírhoz, és látott, és hitt. Még nem értették ugyanis az írást, hogy fel kell támadni a halottak közül. A tanítványok ezután hazamentek. Mária pedig a sírbolton kívül állt, és sírt. Amint ott sírt, behajolt a sírboltba, és látta, hogy két angyal ül ott fehér ruhában, ahol előbb Jézus holtteste feküdt. Az egyik fejtől, a másik pedig lábtól. Azok így szóltak hozzá: Asszony, miért sírsz? Ő ezt felelte nekik: mert elvitték az én uramat, és nem tudom, hová tették. Amikor ezt mondta, hátrafordult, és látta, hogy Jézus ott áll, de nem ismerte fel, hogy Jézus az. Jézus így szólt hozzá: Asszony, miért sírsz? Kit keresel? Ő azt gondolta, hogy a kertész az, ezért így szólt hozzá: Uram, ha te vitted el őt, mondd meg nekem, hová tetted, és én elhozom. Jézus nevén szólította: Mária. Az megfordult, és így szólt hozzá héberül: Rabbúni, ami azt jelenti: mester. Jézus ezt mondta neki: Ne érints engem, mert még nem mentem fel az atyához, hanem menj az én testvéreimhez, és mondd meg nekik: felmegyek az én atyámhoz, és a ti atyátokhoz, az én Istenemhez, és a ti istenetekhez. Elment a Magdalai Mária, és hírül adta a tanítványoknak, hogy látta az Urat, és hogy ezeket mondta neki. Kedves testvéreim, ritkán történik meg, de egy idézettel kezdem az ige magyarázatot ezen a szép ünnepen. Márai Sándorról van szó, és az idézet olvasható is: látni a valóságot sokkal meglepőbb és fantáziadúsabb vállalkozás, mint felhőkből építeni álomvárakat. Hogy kerül ide ez az idézet? Úgy, testvérek, hogyha valaki a nagy hét eseményeit végigolvassa, kezdve a nagy csütörtöktől, nagy pénteken, nagy szombaton át, egészen a húsvétig, az az érzése van, hogy minden pontosan úgy történt, ahogyan le van írva. Mert amiket olvasunk az Úr Jézus elárulásáról, elveszejtéséről, abban semmi mesébe illő nincs. Abban nincs valami misztikus sejtetés. Abban nincsen semmi hős költeménybe illő csavar. Nincs misztikum, de van misztérium, titok. Hogy történhetett, hogy ez a tökéletes Úr Jézus, akiben testet öltött az Isten teljessége, a bűnös világért a brutális kereszt halálba adta magát. Ez egy olyan titok, amit nehéz megmagyarázni. Hogy az az Úr Jézus, aki betegségeket legyőzött, aki a kenyeret és a halat megsokasította úgy, hogy több ezer embernek elég volt, és még maradt is,
Az a Jézus, aki a vízen tudott járni, aki föltámasztotta Jairus lányát, föltámasztotta Lázárt. Az, akinek a szavára angyal légiók jöhettek volna. A te bűnödért és az én bűnömért engedte, hogy gonosz kezek megragadják és keresztre feszítsék. Hát ez a titok. Ez a misztérium ott van a történésekben, de nincs benne semmi mesés. Hogy mondja Márai, látni a valóságot sokkal meglepőbb. Ezt a valóságot megérteni, hogy az Isten miért hal meg az emberért, az sokkal meglepőbb, mint ha valami fantasztikus, sejtelmes, rejtélyes dolog lenne leírva. És ugyanezt érzem a húsvét történetével. Ugyanezt a valóság szagot. Ugyanezt, hogy minden úgy történt pontosan, ahogy le van írva. Nincs kétségem felőle, hogy Jézus valóságosan föltámadt, mert úgy van leírva, hogy ebben nincsen semmi, ami kételkedést hozna a szívembe. Elsőként is azért, mert nagyon komolyan van leírva az, hogy Jézus halott. Legalábbis Mária Magdolna és a tanítványok gondolatában, szívében Jézus halott. Hiszen Máriának nincs kétsége afelől, hogy Jézus meghalt. Mert ő hova megy? Vasárnap, húsvét első napján, húsvéti napon hova megy? A temetőbe. Hova megy? Egy sírhoz. Mert ő pontosan látta, hogy meghalt Jézus. Pontosan látta, hogy kilehelte a lelkét, hallotta az utolsó szavait. És azt is látta, és milyen egy asszony erre odafigyel, hogy nem történt meg a kegyelet végső, teljes gyakorlása. Nincs megkenve balzsammal a test. Ő ezért megy korán, mert van még valami, amit a halottal el kell végezni. És tudja, hogy hol van a sír, mert tudja, hogy Arimátiai József egy sziklába vájt, sziklába vásott, vagy vésett sírt ajándékozott az elhunyt Jézusnak. Tudta, hogy hova kell menni, még azon is gondolkodnak, hiszen itt többes számban van az olvasott igében is, de a másik evangéliumban a leírás, többen mennek asszonyok, vagy legalábbis ott találkoznak. Még azt is tudják, hogy le van zárva a sír. A vadállatok miatt, a tolvajok miatt több mázsás hő oda van hengerítve a sírhoz. Ezt is tudják. Mert Jézus ott van bent, az eltemetett Jézusnak a sírját le is pecsételték, még őröket is oda tettek a papok miatt. Jézus meghalt, ez biztos. Azért mennek oda a temetőbe, és most azért hallunk Mária Magdolnáról, hogy ő az, aki minden asszony közül a tanítványokat is megelőzve megy a halotthoz. Mindaz, amit tudsz a halálról, az élet végéről, az Jézussal megtörtént, valóságosan. És ezután történik valami döbbenetes. Ezután történik, hogy Mária valami szokatlant lát. Testvérek, bizonyára hallottak már arról, hogy van a gyásznak, amikor elengedünk valakit, akivel együtt lenni és együtt élni a legnagyobb ajándék volt számunkra ebben a földi létben, annak öt szakasza van, ahogyan földolgozzuk. Különböző módon váltakozva megjelennek ezek a szakaszok, de mindegyik kifut a végéig, az elengedésig, a megnyugvásig. Ez az öt szakasz a következő: tagadás, düh, alkudozás, depresszió, és végül az elfogadás. Van, akinek ez év, sőt évek, évtizedek ideje alatt alakul ki. Most itt van ez a vasárnapi, húsvéti történés, és képzeljétek el, hogy ez az asszony, Mária Magdolna,
pillanatok alatt átéli mind az ötöt. Ilyen csoda történik. Mind az öt szakaszt végigéli. Nézzétek meg! Ott van a nyitott sír. Látja Mária Magdolna, hogy el van hengerítve a több mázsás kő. És rögtön aktív lesz. Úgy, ahogyan a gyász szakaszaiban azok, akik tagadnak és dühöt éreznek, azok aktívak. Tenni kell valamit. El kell még intézni valamit. Ugyanezt érzi. Aztán ott van az életében az a bizonyos harag, és elkezd alkudozni, itt valami rettenetes dolog történt. Ellopták a holttestet. És ott van a végén a depresszió. De amikor már hazamennek Péter apostolék, akkor azt olvassuk, a sír mellett áll és zokog. A tehetetlenség ott van a szívében, és föl ömlik, kiömlik a szemén. A tehetetlen fájdalom. És aztán elérkezik majd a végpont. De látjátok, milyen emberi, milyen valóságos, hogy éli meg a gyászát, hogy éli át a szakaszokat, ez nem mese, kérem, ez nem egy hőskültemény. Így szoktunk gyászolni, így szembesülünk a halállal, a kegyetlenséggel, és a halált követő érzések ott vannak mind valóságosan ebben az asszonyban. Nincs más abban a temetőben, csak keserves gyász. És jön végül az elfogadás. Örömmel és büszkén idézem a karcagi, sőt karcagi református családból származó pszichológus Orvostóth Noémi definícióját. Erről az utolsó szakaszról, az elfogadásról. Így szól a definíció. A gyász nem múlik el, nem múlik el, csak körben növi az életet. Igen, az elfogadásnak a hétköznapi dolgokban, a hétköznapi helyzetekben ez a vége. Körben növi az életünket, azt a részt, ahol gyászolunk maga a többi történés. Van még gyerekem, van még unokám, van kiért élni. És így szoktuk túlélni a gyászt. De itt sokkal több történik, és ezért csodálatos a húsvét. Mert nem hogy a gyászát ennek az asszonynak körben nőné az élet, hanem egyenesen szembe jön vele az élet. Értitek, mi történt az első húsvétkor? Szembe jött vele az élet. Nincsenek csodálatos fények, nincsenek csodálatos hangok, nincsenek misztikus dolgok, áttűnések, visszatűnések, hanem egyszerűen ott abban a temetőben, ahol valóságosan pihent az előző napon is az Úr Jézus. Most megjelenik élve. Egy új életformában. És így oldódik föl az a nagy gyász. Annyira élő és annyira valóságos, hogy még rá is kell szólni Mária Magdolnára, rám ne ugorj! Mert az a pillanat, amikor szól Jézus, hogy ne érints engem, ez az eredeti szövegben így van, ne ugorj a nyakamba! Mert nyilván ez volt a szokása Mária Magdolnának, hogy amikor meglátta Jézust, boldogan átölelte. És most mondja neki, ezt ne tedd meg, mert igaz, hogy én vagyok, látod, hogy én élek, de már más formában. Nem emberi formában. És ez is a bizonysága annak, hogy Jézus nem valami trükkel visszajött a halálból, hogy tetsz halott lett volna, hanem valóságosan meghalt, és azt a bizonyos földi testet, amit mi is élünk, azt leadta. És egy új formában, amit jobb híján, mert így ismerjük a Bibliából azt a létezési formát, azt a dimenziót, így nevezzük, hogy mennyei létformában jelenik meg újra, de teljesen felismerhető. Ugye mennyire valóságos ez a történet? Ugye mennyire életszagú? Ott van a kételkedő Mária, ott vannak a hitetlen tanítványok, akik aztán ott is hagyják a sírt. Nem is foglalkoznak vele.
Ott vannak ugyan az angyalok, de az angyalok is annyira hétköznapiak, hogy nem meghőköl csodálatos látványukra Mária Magdolna, hanem mit kezd? Elkezd velük beszélgetni. Úgy, mint te meg én. És amikor Jézus megjelenik először, ma így mondjuk, temető gondoknak nézi a feltámadt Jézust. Mert nincs ám glória, nincsenek angyalok, akik trombitálnak, mint amit a filmekben, meg a festményekben látunk, hanem egy hétköznapi jelenet. Tudjátok, testvérek, az egész azért van megírva. És azért van így megírva, és azért így írták le a szemtanúk, mert az a bizonyos tanítvány, aki megelőzte Pétert, az János volt, és melyik evangéliumból olvastuk? János evangéliumából. A szemtanú evangéliumából. Ő azért írta le ezt az egészet, hogy azt mondhass most velem együtt. Ez egy valóságos történet. Ebben semmi meseszerű nincs. Ebben semmi fantázia, semmi túlzás. Ez pontosan így történt. Ilyen egyszerűen, ilyen hétköznapi módon jelent meg Jézus, mert Jézusnak van hatalma rá, hogy ilyen hétköznapi módon jelenjen meg abból a halálból, amiből megjelenni élő formában egyáltalában nem hétköznapi, de neki van rá hatalma. Testvér, Jézus Krisztus feltámadt. Valóságosan feltámadt. Jézus feltámadásában semmi kétséged nem lehet. És tudjátok, hogyha ő visszatért a halálból, a poklok poklából, akkor új időszámítás kezdődött. Mert létezik tehát egy olyan létforma, ami nincs többé hatalma a halálnak. Ez egy új időszámítás. Hiszed-e? Én hiszem. És hittek benne a tanítványok, és ezért szembe mentek a római birodalommal is. Elmentek Indiába, Afrikába, elmentek mindenhová azért, mert ők látták, ők megtapasztalták a feltámadottat. Ők olyan módon hittek benne, hogy nem volt ellenükre senki, semmilyen hatalom. Ezért örömünnep ez a mai nap, testvér. Ezért örömünnep a feltámadás napja. Mert nem egy mesét, nem egy ideát, egy ideológiát ünneplünk, hanem egy valóságosan feltámadt Urat, Jézus Krisztust. És ha velem együtt hiszed, hogy Jézus Krisztus feltámadt, akkor azt jelenti, hogy ő él. És ha ő él, akkor itt van. És ha ő itt van, akkor kérheted a segítségét. És ha kéred a segítségét, neki van hatalma, tud és akar segíteni. De van még egy dolog, amiről beszélni kell, ne felejtsük el. Ez csak az egyik oldala a húsvétnak, a feltámadás történetnek. Jó dolog, ha idáig eljutsz. Innen indulunk ki. De azért lássuk be, hogy azt még viszonylag könnyen elhiszed, hogy egy olyan tökéletes, csodálatos lénynek, a tökéletes embernek és tökéletes Istennek, akinek a származása nem kétséges még az ellenségek számára sem, hogy ő képes föltámadni. Ezt a hitet még könnyen el tudod fogadni. De ne felejtsd el, a húsvétnak az is az üzenete. A feltámadás evangéliumához az is hozzátartozik, hogy épp így fogunk mi is föltámadni. Pontosan így. Így fog föltámadni a hitvesed, aki már nincs veled. Így fog föltámadni a gyermeked, a szülőd. Így fog föltámadni a testvéred. És így fogsz te is föltámadni. Hiszed-e ezt? Nehéz elhinni? Lehet. De enélkül nem teljes, nem tökéletes a feltámadás hited. Mert Pál apostol leírja más helyütt, első zsengeként támad fel Jézus. Ő az első a sorban, de folytatása következik. Mert lesz még egy húsvét, lesz még egy feltámadás. Nem tudjuk az idejét, nem tudjuk a napját, de mindannyian fel fogunk támadni. Mindenki, aki meghalt. Akik pedig még élnek, azok elragadtatnak,
és úgy állunk meg együtt az Atya ítélő széke előtt. Mindannyian fel fogunk támadni, és ez 2000 év óta benne van a világ történelmének a rendszerében. Benne van a rendjében. Része a világ történelmének. Itt van ez a kütyű. Itt van a másik kütyű. Mindenkinek ott van még ezerféle. Nem szoktunk meglepődni, hogy néha, mintha önálló életet élnének. Ránézek a telefonomra, és akkor ő magának el van, valamit lejátszott, meg felfrissíti magát, meg kérésem nélkül telepített valamit, és én nézek rá. Mert kiderül, hogy én nem tudtam róla, de valamilyen parancs bele van építve. Benne van. Csak aztán jön majd egy idő, amikor megmutatja magát. A tévén magától elkezdi frissíteni magát. Be se kapcsoltam. Ezek után hiszem, hogy hallják, hogy mit mondok. Nem, mintha kíváncsiak lennének rá. De el tudom hinni. Értitek, testvérek, olyan sok minden van, ami anélkül, hogy mi tudnánk róla, parancsként, utasításként benne vannak a rendszerekben. 2000 év óta benne van egy parancs a világ történelmében, az emberi történelemben, hogy egyszer majd visszajön Jézus, és föltámadnak a halottak. Én ezt hiszem, és te is higgy ebben, mert ha nem hiszed, akkor igaza van Pál apostolnak. Ha csak ebben az életben reménykedsz a Krisztusban, minden embernél nyomorultabb vagy. Pál apostol a feltámadás himnuszban azt mondja, ha Jézus Krisztusról azt hirdetjük, hogy föltámadt a halottak közül, hogyan mondhatják némelyek közületek, hogy nincs a halottaknak is feltámadása? Mert ez a kettő összefügg. Ez a rend. Elindult a sor Jézus valóságos feltámadásával, amiben nincs semmi meseszerű, és majd mi fogjuk folytatni a sort, mert a mi sorsunk az üres sír. Ugyanolyan üres sír, mint amit ott látsz kivetítve. Ez a sorsunk. És ez a sorsa a hitvesednek, ez a sorsa a gyermekednek, ez a sorsa mindenkinek. Ezért örömünnep. Ezért csodálatos, ezért új időszámítás kezdete. A húsvét, a feltámadás ünnepe. Mert ilyen ígérettel van, hogy ahogyan Jézus föltámad valóságosan, mi is valóságosan föltámadunk, kikelünk a halálból. Persze, azt tudni kell, hogy nem mindenki az örök életre fog föltámadni. És ez a fenyegetés, ez az ítélet. Lesznek, akik ha feltámadnak, az ítéletnél nem fognak megállni. Miért? Azért, mert el kellene ezt hinni, el kellene ezt fogadni. Egyszerű módon megvalva a bűneinket ki kellene ide jönni, és a világ legegyszerűbb dolgát kéne megtenni, mert annál egyszerűbbet, hogy eszek és iszok, amit egyébként minden nap megteszek, azt itt is megtegyem, ebben semmi extra nincs. Nincs a világon egyszerűbb vallás, mint a miénk. A reformált keresztény hit. Nincs sallangmentesebb, tökéletesebb és igazabb, mint a miénk. Mert bárki, aki megvallja a bűnét, aki hisz abban, hogy Jézus él, és itt találkozhat vele, és kinyújtja a kezét, és beletesszük a kenyeret, és fogja a kis kelyhet, és megissza a bort, ennél egyszerűbb módon megköszönni, kinyilvánítani, megvallani, hogy én ebben hiszek, nincs. És ezért örök életet ad nekünk az Isten. Ezért. Nem azért, hogy elvonultunk 4000 kilométerre, közben meg korbácsoltuk magunkat. Nem azért, hogy a fejünkön pörögve el tudjuk 10-szer mondani mi atyákat. Nem ezért adja az örök életet, hanem azért, hogy fogod magad, és amikor hív téged az Úr, eljössz ide. Még a távolság sem nagy. És megvárunk, ha lassan tudsz jönni. Sőt, ha kell, oda visszük hozzád. Nincs ennél egyszerűbb módja,
hogy kinyilvánítsd a hitedet, hogy megköszönd ezt a csodálatos dolgot, hogy én is feltámadhatok az örök életre, és föltámad az családom, mindenki együtt lesz a mennyek dicsőséges országában. Szóval testvér, ezek után kívánok én mindenkinek áldott ünnepet, áldott, igazi, megszentelt, hasznos, értelmes feltámadás napját. Jézus Krisztus él, itt van velünk, lát bennünket, hall bennünket, kíváncsi ránk, és hívogat bennünket ide. Legyünk vele szeretet közösségben, hit közösségben. Amen. Helyünkről fölemelkedve imádkozzunk. Megváltó Úr Krisztus, hálát adunk a legnagyobb ajándékért, a feltámadásért, az örök élet reménységéért. Hálát adunk neked azért, hogy jelen vagy, együtt ünnepelsz velünk, pedig te vagy, akit ünnepelni kellene, de mennyei dicsőségedet csodálatos, általunk megérthetetlen módon újra és újra fölcseréled valóságosan a földi jelenléttel. Most éppen lélek szerint az ígében és a te megtöretett testednek, kiontatott vérednek jegyeiben, a kenyérben és a borban itt vagy velünk. Hálát adunk neked a hitünkért, a reménységünkért, amivel megtartasz bennünket a halál árnyékának a völgyében. És most különösen is azokra gondolunk, akik tőlünk nem messze a halál árnyékának a völgyében járnak, nap mint nap. Mert robbannak a bombák, kerepelnek a gépfegyverek, csattannak a golyók, és százak és ezrek halnak meg. És köztük vannak a mi magyarjaink, köztük vannak azok az ártatlan és védtelen, kicsik és nagyok, akik nem tehetnek róla, hogy emberi hatalmak összeütközésének az útjába kerültek. Adj békességet, Urunk! Győzz le, ahogyan egykor legyőzted a halált, az ellenségeskedést, az emberi gyarlóságot. Állítsd meg az egymásnak feszülő erőket, hogy ki tudják nyújtani a kezüket, és együtt tudjanak a te megtöretett tested és kiontatott véred jegyeiből venni, hogy elnyerhessék a szinte megbocsájthatatlan bűnre, az embergyilkosságra, rombolásra a megbocsátást. Te még erre is hatalmas vagy és képes. Urunk, imádkozunk ezért a gyülekezetért. Imádkozunk mindenkiért, aki itt van. Adj nekünk jó egészséget, örömöt, boldogságot ezen a mai napon. Attól, hogy megtaláljuk egymást, és megtaláljunk téged. Vezess bennünket ide az Úr asztalához. Hívogatásod érjen el a mi szívünkig, hogy mindannyian szent alázatban, bűneinket megvallva, bele tudjunk kapaszkodni a te kegyelmedbe. Imádkozunk a mi nemzetünkért határokon belül és túl, imádkozunk Európáért és természetesen az egész világért. Mindennél jobban vágyódunk arra, hogy higgyünk a te jelenlétedben, ami visszafog, de föl is emel, tanít és egyúttal megbékéltet. Hallgass meg szent alázattal elmondott imádságainkat. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Ámen. Foglaljuk el helyünket 435-ös énekünknek,
első versét énekeljük. Lelkem siet hozzád menni, ám bár gyenge ereje. Istennek szent lelke, szállj le miránk, s vezessen minket szent igéd és sákramentumod által a Jézus Krisztussal való közösségre. Amen. Szeretett testvéreim, kedves gyülekezet, hallgassátok meg, mi módon szerezte Jézus Krisztus az Úri Szent Vacsora sákramentumát. A legbővebben elénk adja ezt Pál apostol a korintusbeli gyülekezethez írott első levele, 11. részében a 23. verssel kezdődően eképpen. Én az Úrtól vettem, amit át is adtam néktek, hogy az Úr Jézus azon az éjszakán, amelyen elárultatott, vette a kenyeret, és hálát adva megtörte, és ezt mondta. Vegyétek, egyétek, ez az én testem, amely ti érettetek megtöretik. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen vette a poharat is, miután vacsoráltak, és ezt mondta, e pohár, am az új szövetség az én vérem által. Ezt cselekedjétek, valamennyiszer isszátok az én emlékezetemre. Mert valamennyiszer eszitek-e kenyeret, és isszátok-e poharat, az Úrnak halálát hirdessétek, amíg eljön. Hallottuk az igét. Szemünk előtt vannak a látható jegyek, az Úr halálát hirdetés, annak jó téteményét kínálja nekünk, hogy felkészítsen minket az ő visszajövetelére. Próbáljuk meg azért magunkat, és adjunk hálát Istennek megtartó szeretetéért. Valljuk meg bűneinket imádságban. Örökkévaló Isten, mennyei Atyánk, valóban szent, valóban áldott vagy Te, hogy egyszülött fiadat, az Úr Jézus Krisztust adtad értünk. Hálaadással emlékezünk testélételére, szent életére, halálára, dicsőséges feltámadására, mennybe menetelére is várjuk az ő dicsőséges eljövetelét. És tudjuk együtt fennhangon mondani, könyörülj rajtam az én Istenem a te kegyelmességed szerint, és töröld el az én bűneimet. Tiszta szívet teremts bennem, és az erős lelket újítsd meg bennem. Amen. Bűneink megvallása után tegyünk vallást hitünkről is, mondjuk el együtt fennhangon az apostoli hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat.
hiszek Szent Lélekben, hiszem az egyetemes Anyaszentegyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Bűnbánattartásunk és hitvallástételünk után a szent jegyek vétele előtt feleljünk a következő kérdésekre. Hiszitek-e, hogy ebben a sákramentumban adja nekünk az Úr Jézus Krisztus a Szentlélek által bűneink bocsánatára és lelkünk örök üdvösségére az ő szent testét és vérét? A felelet hiszem és vallom. Hiszem és vallom. Hiszitek-e, hogy a szent vacsora Krisztussal és az ő szent egyházával való közösségnek és a megszentelt életnek a jele és pecsétje? A felelet hiszem és vallom. Hiszem és vallom. Ígéritek-e, hogy hálából odaszánjátok magatokat élő, szent és Istennek kedves áldozatul? Ígérem és fogadom. Ígérem és fogadom. Most azért én, mint az én Uramnak, a Jézus Krisztusnak elhívott szolgája, hirdetem nektek bűneitek bocsánatát, és az örök életet, amelyet megad a mi Istenünk ingyen kegyelméből, az ő szent fiáért mindannyiunknak. Amen. A gyülekezet foglalja el a helyét. Most pedig, szeretett testvéreim, kedves gyülekezet, járuljatok ide az Úr asztalához a már megszokott, szép rendel. Az úrvacsora osztás ideje alatt énekeljük a 459. dicsérettől az énekeinket. A 459. dicséretünk így kezdődik: az Isten bárányára letészem bűnöm én. Thank you.
Szeretett testvéreim, kedves gyülekezet! A mindenható Isten megengedte, hogy a mi Úrunk Jézus Krisztus rendelése szerint ismét éljünk az úrvacsora sákramentumának jegyeivel. Asztalt terített nekünk, hogy bizonyossá legyünk afelől, hogy kegyelmébe fogadott bennünket. Betöltötte szívünket az ő örömével, hogy szétárasszuk a világba. Az Úr megerősített bennünket, hogy ezzel az erővel szolgáljunk az ő legkisebb atya fiának. Miután vettetek erőt a Szentlélek által, a gyülekezet szolgáló közösségében töltsétek be a nagy parancsolatot. Szeressétek az Urat és fele barátotokat. Menjetek el és legyetek tanúi, hirdessétek az evangéliumot minden népnek, tanítván őket, hogy megtartsák mindazt, amit ő parancsolt nekünk, és íme, ő veletek lesz minden napon a világ végezetéig. Most csendesedjünk el, és adjunk hálát Istennek imádságban velünk közölt ajándékáért. Hálát adunk neked, Urunk Istenünk, a bűnbocsánatért, és az erőért, amit Krisztus megtört testének jegyeiben adtál nekünk. Áldott légy ezért, Urunk. Hálát adunk azért az örömért, amit a szent vendégségben, a feltámadottal való közösségben nyertünk. Magasztalunk ezért téged, megváltunk. Köszönjük neked, hogy egy testnek tagjai vagyunk, és közös szolgálatra hívtál, és küldesz bennünket, Krisztusunk. Követünk téged, Mesterünk. Hálát adunk a mennyek országának látomásáért, és azért az élő reménységért, hogy maga a teremtett világ is megszabadul a rothandóságtól, és Isten fiainak dicsőséges szabadságára. Dicsőítünk téged, Urunk. Amen. Kedves testvérek, családom nevében kívánok mindenkinek Istentől megáldott további húsvétot. Ehhez kapcsolódik az első hirdetésem, hogy annyira gazdag a húsvét, a feltámadás titka, misztériuma, hogy holnapi nap bőséggel van még mit hallanunk, tanulnunk belőle. Éppen ezért mindenkit hívok holnap 9 órára a Kiskulcsosi templomba, 10 órától pedig ide a nagy templomba. Jövő héten lesz még bőséggel alkalmunk, természetesen a húsvét evangéliumáról fogunk szólni. Jövő héten énekkarunk szerdán tartja 17 órától az alkalmát, csütörtökön 14 órától a Nőszövetség tartja a Kálvin utca 2 szám alatti épületben az alkalmát. A bibliaórát 17 órától szintén csütörtökön megtartjuk a gyülekezeti házban, és jövő héten 24-én két Isten tisztelettel várjuk Önöket a megszokott vasárnapi rendben, 9 órától Kiskolcsoson, 10 órától itt a nagy templomban. Azokat különösen is szeretettel várjuk, akik valamilyen oknál fogva nem tudtak eljönni, de most hallják az Isten hívását, köszönjük őket is, akik a televízión keresztül figyelnek bennünket. Tegnapi nap nagy öröm volt, délután 3:30-tól Ágoston Imre és Nagy Juhák Andrea kötöttek Isten szerint is házasságot a nagy templomban. Isten gazdag áldását kérjük a közös életükre. Hirdetem, hogy persejpénzek az elmúlt héten úgy alakultak, hogy itt a nagy templomban 80.945 forint volt a bedobott persej összege, Kiskulcsoson 12.650 forint, tehát 93.595 forint volt. Akik elkészítették most is a persej adományukat, és ezzel hálával áldoznak Istennek, azok kifelé menet megtehetik a persejekbe, köszönjük előre is. Ahogyan köszönjük három családnak az adományokat, nagy templom felújítására, Isten dicsőségére, úrvacsorai jegyekre, összességében 16.000 forint értékben kaptunk adományt. Hirdetem, hogy 2022. május 1-én azzal ünnepeljük a munkát, hogy keresztelünk, csoportos keresztelés lesz. Vasárnap 10 órától, és jelentkezni lehet a hivatalban, Kálvin utca 3, vagy pedig a feleségemet föl lehet hívni, megvannak az elérhetőségek. Kedves testvérek, nem maradt más hátra, mint hogy ezt a mostani nemzetközi
Isten tiszteletet, hiszen Bécsből is érkeztek közénk, és természetesen a Nagykunság fővárosával érkeztek, Heves fővárosából is, még sokfelől befejezzük, és kívánok mindenkinek nagyon jó egészséget, örömöt, a hallott ige alapján fölszabadultságot, bizakodást, reménységet, hogy jó kezekben van a mi sorsunk, és szeretettel köszöntöm az otthoniakat is, és várjuk Önöket, benneteket már holnapi nap, itt 10 órától például a Nagy Templomban egy szép Isten tiszteletre. És akkor fogadjuk az igei áldást, kérem, hogy emelkedjünk föl ehhez, hiszen itt maga az élő Isten igéje fog bennünket elindítani az otthoni Isten tisztelethez. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Ragyogtassa rád orcáját az Úr, és könyörüljön rajtad. Fordítsa feléd orcáját az Úr, és adjon neked békességet. Amen. Helyünket elfoglalva, nincs más hátra, mint egy záróének után elhagyjuk az Úrházát. 446-os énekünket fogjuk énekelni. Uram, bocsásd el népedet békében, az első versszakot fogjuk énekelni, és ezt követően pedig mindenkit kérek, hogy kint a templom ajtóban köszönjünk el egymástól a béke, a szeretet és a tiszteletadás jelével egy kézfogással. Tehát énekeljük ezt a szép éneket. Thank you.
Ilyen helyen már végig.